11:36 na dito ng umaga sa Budapest. At umuulan ngayon ng snow. January 1, 2009. Maligayang bagong taon po dyan sa Pinas. Pakita ko lang sa inyo, umuulan ngayon dito ng snow tulad ng Christmas. Ay, ang lamig sa libas. It's -10. -10 degrees. As you can see dito sa window, may snow. What more sa labas? Super lamig. Mamaya lalakad kami. Hopefully, we can enjoy ng kaibigan ko dito. És akkor tehát most az Orsi-reggel üzentem, már tegnap mondottam az Orsi imádja az újévi koncertet. Most hogy fogja akkor nézni az újévi koncertet, pont akkor van ebéd közben. És akkor persze ma reggel üzent az Orsi, hogyha nem lenne probléma, akkor inkább 2-kor legyen az ebéd, mert hogy akkor végre van már az újévi. Mondtam, hogy persze, hogy nem probléma, de hát ezt nem értem, amikor Orsi is egy ilyen előre tervezős, hogy erről hogy feledkezett el. De én nekem eszembe jutott, mikor csak nem mondtam neki, hogy akkor már az újévi koncert. Na mindegy, reggelre ez kiderült számára is, hogy úgyhogy munkakáső. Viszont ha utána indulunk neki a városba, ugye, a 2-kor megyünk hozzá, 4-kor el tudunk, amikor másodszor megint. Ang kapal na ng snow sa gabi doon. Ang kapal na. Most már is indulunk. Happy New Year dyan sa Manila. Happy New Year. Happy 2009. Elég későn eléggé megnyugodom,